Szevasztok! Szevasztok, így talán jobban láttok. Hát a mai felvételben valószínűleg nem túl sokat leszek benne, de hát egyszerűen annyira kicsi a pincém, hogy nem fogom tudni azt megoldani, hogy én is látszódjak, a fűrész is látszódjon. A fűrész. Hát képzeljétek el, hogy horoszkópkártya küldött nekem egy Eco CS 310-es kis otthoni felhasználásra szánt gépet. Úgyhogy ezt ma kibontjuk. Kint esik az eső, igazából dolgozni nem tudunk, úgyhogy megnézzük, hogy mit rejt a doboz tartalma. Ilyen kis otthoni gépet még én is láttam az Eco-tól, azt nagyon dicsérik egyébként, akik eddig használták. Hát essünk is neki, nézzük meg, hogy kicsit utána néztem a katalógus adatoknak, hogy tudjak itt legalább mit makogni a videóban. Mint említettem, ez egy otthoni felhasználásra szánt gép, 4 kg a száraz tömege, vágófelszerelés nélkül, 1,5 lóerő, 30 köbcentiméter, 30,1. Úgyhogy otthon abszolút javasolt, akár egy gyümölcsösben. Ezt megmutatom, ez így néz ki, ez doboznak a tartalma. Kezelési útmutató, ez még tényleg nem volt kibontva, srácok. Egy kezelési útmutató mindenféle nyelven, ezt majd átnézzük, persze mindig utólag. Javasolt ezt egyébként elolvasni előre, de hát mindegy. Egy láncvezető védő, egy láncvezető. Érdekes, hogy erre már nincs ráírva, hogy cumura, vagy éppen súlyara. Nem tudom, mennyire fogjátok ezt látni. 35 cm-es, 3/8-as lánccal, 1/3-as lánccal. Na tehát a láncvezetőnk az már megvan. Láncunk is van hozzá. A csomag tartalmaz még egy kulcsot, Indus kulcsot, meg egy láncot. A zsír is van rajta rendesen. Egészen könnyű. A katalógus adott egyébként a száraz adatot 4 kg-ra írja. Nagyon pofás kis gép.
Most a fűrészt fogunk takarítani. Hát a légszűrő környékén nincsen semmi. Nagyon ezt nem kell kifújkálni, holnap folytatni fogjuk vele a munkát. Hát még talán hát a láncot majd egy picit meghúzom egyszer, kétszer, de semmi több nem szükségeltetik neki. Úgyhogy én elégedett vagyok vele. 67 000 forint, amit elfelejtettem tegnap mondani a tegnapi videóban. 5 év garanciával. Hát srácok, én azt mondom, hogy hajrá!